Sziasztok! Folytatom a jegyeknek a 2025-ös évre az előrejelzést. Most a rák jegyűek számára, mint vizes jegy számára készítettem el, vagy raktam ki. Az első sorban a negyedévente rakom ki az átfogó általános energiákat, ami arra a negyedévre a legjellemzőbb, támogató, figyelemfelhívó, akár tanács is lehet bizonyos esetekben, de mindenképpen arra a negyedévre ez lesz a legjellemzőbb energia, és aztán pedig következnek a hónapok, január, február, március, április, május, június, és így tovább, és minden rákjegy érintett lehet, akinek a napja holdja, aszcendense esetleg legerősebb bolygó, vagy ha nem tudod, akkor a Vénuszod ebbe a jegybe esik, de mivel az életünket nem csak egy-egy bolygó határozza meg, mint ahogy a napjainkat is úgy éljük, hogy számtalan területen vagyunk ott, akár egyidejűleg is. Ugyanígy van ez a bolygók esetében is, meg a jegyek esetében is, úgyhogy gyakorlatilag az összes jegyet meg lehet nézni ahhoz, hogy valamiféle összképet kapjunk, és mindegyikből bizonyos dolgot lehet elvinni. Az, ami rád, a te helyzetedre jellemző, abból kihallod, hogy mi az, ami téged érinteni fog. És mint például itt a rákjegyeknél, szerintem a többinél is megvan ez, hogy ez az előrejelzés tényleg olyan, mint egy időjárás előrejelzés, mert ha figyelsz, akkor fel tudsz rá készülni, ha jön egy negatívabb periódus, akkor azt hogyan tudod elkerülni, mint ahogy az esős időben fogjuk és visszük az esernyőt vagy az esőkabátot. Itt is megvannak azok a módszerek, amivel így csökkenteni lehet a negativitásokat. És akkor kezdjünk is bele, és nézzük meg, hogy az első negyedévre mi érkezett. Megérkezett a korongok hármasa, mint a munkalapja. Tehát a rákok számára az első negyedév tulajdonképpen negyedévben a munka lesz a fókuszban. Ez a munka nem csak a fizikai munkát jelenti. Ez jelentheti a lelki munkát, az önmunkát, a belső felismeréseket, megismeréseknek a folyamatát is. Mondom ezt azért, mert január hónapra az uralkodó nő érkezett. Az uralkodó nő, aki azt mondja, hogy bőséget hozok, és azon munkálkodok, hogy létrejöjjön valami. De ő nem csak az anyagon uralkodik, ő uralkodik a lelken, az érzelmeken, ő mindenen is uralkodik. Így jelezhet az is, hogy bizonyos esetekben terhesség, de azt is jelentheti, hogy az, amit te csinálsz, annak egy hosszabb idő múlva lesz meg az eredménye, akár 9 hónap múlva. Bár ezen nem annyira látszik, nem annyira feltűnő, hogy ő terhes, mint a többi kártyában az uralkodónőnek a szimbólumán, de itt is jelentheti azt, hogy egy hosszabb időn keresztül fog majd ennek a munkának a gyümölcse beérni, és mint mondtam, nem feltétlenül anyagi, fizikai munkáról van szó. A második hónapra, tehát februárra megérkezik szintén a munkalapja, az érmék 8-asa,
Tehát itt nagyon hangsúlyos ebben a negyedévben ez, hogy bele kell tenni a munkát, oda kell tenni magadat, legyen ez bármi, párkapcsolat, munkahely, egy új életszakasz elindítása, teljesen mindegy, hogy milyen az a terület. Erre a negyedévre nagyon erősen ez a tanács, hogy tedd bele magadat. És nagyon érdekes, mert márciusra viszont az uralkodó jött ki. Tehát januárban az uralkodónő, márciusban az uralkodó. És ezért gondoltam ott az elején, hogy nem csak fizikai szinten, mert a fizikai megnyilvánulást az uralkodó jelzi. Ő kevésbé érzelmes, ő kevésbé lelkis, ő valóban a birodalmán uralkodik, logikusan, stabilan, szabályokkal, rendszerekkel, míg az uralkodó nő az finoman, lágyan, nőiesen, ő gondoskodik a bőségről, a fejlődésről, a kiteljesedésről. Az uralkodó viszont döntésekkel, határozottságával fogja uralni a már létrehozott dolgokat. És így nagyon is összhangban vannak ezek a lapok az átfogó munka energiájával, tehát hogy márciusban már elérkezel egy olyan ponthoz, amikor körül lehet nézni a birodalmadban, és azt mondani, hogy na, ez szép munka volt, akkor most már ideje valami rendszert vinni bele, és ennek megfelelően haladjunk tovább. És ha tovább megyünk és megnézzük a második negyedév átfogó energiáját, az pedig az egyensúlyozás, a 8-as nagy arkánum, ami egyes esetekben az erőlapja, más esetekben az igazságosság, tehát tradicionálisan az igazságosság lapja, az újabban az erőlapja. A lényeg az, hogy ez is arról beszél, amit az előbb mondtam, tehát elérkezel egy olyan ponthoz, amikor már egyensúlyba kell hozni a terveidet, a céljaidat és a megvalósult dolgokat. Ki kell igazítani néhány félrecsúszást. Például, ha belekezdtél egy vállalkozásba, itt már márciusra kiderülhet, hogy merre indultak el a dolgok, jó-e az irány, kell-e még valamit hozzá igazítani, vagy nem kell, vagy egyszerűen csak rendszerezni kell az életedet, ritmust, szokásokat, szabályokat belevinni, tehát ezt is jelentheti itt az uralkodó, és a második negyedévnek ez az energiája már itt az uralkodóban is megnyilvánul, mert áprilisban viszont kijött a Kejhek 2-es. A Kejhek 2-es energiája ját párkapcsolatra használjuk leginkább, vagy ott szoktuk leginkább értelmezni, de munkánál is megvan, tehát ezt például, ha munkára vetítem, akkor egy olyan szerződést, egy olyan munkakapcsolatot jelent, amiben megvan az egyensúly, ami nagyon harmonikusan tud együtt dolgozni, és nagyon jól is tud együttműködni. Ha párkapcsolatra nézem, akkor lehetséges, hogy itt, miután te itt fölépítetted magad az első negyedévben önmunkával egy nagyon jó szintre, bár hogyha nő vagy, akkor az uralkodó szint az nem annyira pozitív a számodra, mert hogy ott az feminin energia, és jobb lenne, ha az uralkodó nő, a császárnői szint lenne itt, de mindegy, tehát valahol ott benned már az is készen áll, és itt megérkezhet egy olyan kapcsolat, ami már ezen a magasabb energiaszinten, ezen a magasabb rezgés szinten kapcsolódik hozzád, és megmutatja azt, hogy mire lehetsz képes.
egy kapcsolatban, mert májusra megérkezik a szenvedélyes királynő, a botok királynője. Ő az, aki tényleg tüzet tud vinni bármibe, bármilyen kapcsolatba, bármilyen dologba, bele tudja tenni azt a szenvedélyt, azt a plusz energiát, amitől az a kapcsolat az így bum, kirobban. És itt ezt mutatják a lapok, hogy áprilisban valami ilyesmi történik. Ha munkaterületéről beszélünk, akkor is, tehát, hogy ott vagy nem áprilisban, májusban. Tehát, hogyha ott áprilisban megszületett az új munkakapcsolódás, akkor itt májusban berobban ez a munka, és elkezd nagyon is pozitívan kiteljesedni, mondjuk, amit már előre jelez a császárnő lapja. És júniusra megérkezik az érmék hatosa, ami ugyancsak ezt az egyensúlyozást jelöli számomra, tehát ugyanaz az energia marad itt végig, az egyetlen a kilógó, a botok királynője, aki lendületet, tüzet ad ennek a munkának, ennek a kapcsolatnak, ami itt elindul áprilisban. Tehát az energiának a folytonosságát, a kiegyensúlyozódási energiának a folytonosságát jelöli itt számomra ez az érmék hatosa. Úgyhogy én ebből úgy látom, hogy amit elkezdesz, az menni fog még itt júniusban is. Olyannyira jól sikerülnek ezek a dolgok, hogy a harmadik negyedévre a beteljesülés lapja érkezik. A beteljesülés lapja a kelyhek tízesével. Ettől több, szebb, jobb talán nem is kell. És akkor párkapcsolatról beszélünk, akkor ez a beteljesülés hát mindent is jelent. Azt jelenti, hogy amit a rák itt a fejébe vett itt az év elején, és elkezdett magán ezért dolgozni, akkor, és végigcsinálja mindezt a procedúrát, akkor nagy esélye van annak, hogy a harmadik negyedévben ennek a gyümölcsét megtapasztalhatja, hiszen a beteljesülés energiája lengi körül ezt az egész harmadik negyedévet. A július hónapra kijött a függetlenség lapja, az érmék 9-es, de az nem csak a függetlenséget jelöli, az érmék 9-es, hanem azt is, hogy az anyagi síkon is már majdnem eléred azt a szintet, ami a legnagyobb, ami a kelyhek tízesével az érzelmi, a lelki beteljesülésre vonatkozik, az érmék 9-esével pedig az anyagi síkon is megtapasztalhatod azt a nagyon jó, bőséges időszakot, amire vágysz, ami így a gondolatodban benne van. És augusztusra pedig megérkezik a kelyhek 4-ese. Ott kapsz egy olyan ajánlatot, amit nem akarsz elfogadni. Amire azt mondod, hogy én annyira jól vagyok, hiszen minden tökéletesen jól alakul az életemben, ez csak rontana rajta. És ezért nem akarod elfogadni. Ez a kapcsolatnál is lehetséges, tehát hogyha párkapcsolatról van szó itt ebben az egészben, ott is előfordulhat, hogy a párod részéről, vagy valaki más részéről érkezik egy olyan felajánlás, amit te úgy érzel itt, hogy nem illeszkedik ehhez az egész évhez, a te elgondolásodhoz, és ezért köszönöd szépen, nem kérsz belőle. És nem figyelsz arra, hogy lehetséges, hogy ez az égnek az ajándéka, vagy az égieknek a tesztje.
mert mind a kettő lehetséges. Tehát még plusz ajándékként létezik olyan, hogy többet is kaphatsz, mint amit te kigondoltál, és azt ki lehetne maxolni tulajdonképpen úgy, hogy arra neked pillanatnyilag elképzelésed sincsen, és ezt adja itt a kehelyjel az a felhőkből, a mennyekből kinyúló kéz, de te nem akarod. Te nem gondolod, hogy neked még többre is volna szükséged, vagy másra, vagy hogy másképp nézzel a dolgokra. Itt én azt érzem, hogy itt ezzel megakasztod az áramlást. Határozottan ez jön most, hogy te ezzel, hogy nem fogadod be ezt az égi ajánlatot, ezzel te megakasztod ezt a szuper áramlást, amit eddig mutatnak a lapok. És szeptemberben az érmék királynője jön ki, ami látszólag azt mutatja, hogy nem akasztottad meg, hiszen az anyagi síkon te képes vagy megteremteni mindent, amire szükséged van, te képes vagy ellátni, gondoskodni mindenről és mindenkiről, te nagyon is ott vagy a helyeden, de hogyha én ezt most összevetem azzal, hogy a negyedik negyedévre a szomorúság, a kardok hármasa érkezik, mint átfogó energia, akkor mégiscsak erről van itt szó, hogy ott augusztusban kellene nagyon odafigyelni, hogy mi az, amit te nem fogadsz be, mi az, amit te elutasítasz, mi az, amire azt mondod, hogy köszi, ez már nekem nem kell, mert a következményei kicsit később fognak megmutatkozni. Tehát ennek az előrejelzésnek az egyik kulcs mozzanata az itt augusztusban lehetséges, amikor valami olyan ajánlatot kaphatsz, amire te nemet mondasz, vagy nem úgy fogadod el, mert te felülbírálod például. Ez lehet olyan is, hogy a belső hangod ösztönöz arra, hogy csináld már ezt, erre menjél már, és te azt mondod, hogy nem, én jobban tudom, majd én eldöntöm. És bár hallod, hogy belülről késztetnek ezek a dolgok, nem foglalkozol vele. És kezdetben mondjuk az anyagi világodban nem látszik meg a következménye, viszont itt azt mutatják, hogy igen. És lehetséges, hogy ez az augusztusi Kelyhek 4-es energia arról szól, hogy induljál el egy úton, az októberi bolond energiájával, de lehetséges, hogy azt mondják, hogy ne változtass, maradj ott. Kinek hogy fog ez majd rezonálni. De mind a kettő benne van ebben, a Kelyhek 4-es energiában. Minden esetre te úgy döntesz októberben, hogy elindulsz egy teljesen új útra, és itt úgy tűnik, hogy bolond módjára belevágsz valami újba. Ha a vállalkozásról van szó, vagy egy munkáról, akkor akár egy teljesen új munkába kezdhetsz bele, ami hát az átfogó energiát látva nem biztos, hogy egy jó új irány. Mert novemberben a kardok ásza jön ki, a kardok ásza, amivel hát hirtelen felismerésed támadhat a tekintetben, hogy valami itt nem jó. Valami itt nem így működik, mint ahogy én azt elképzeltem, és arra is rájössz, hogy mi az, ami nem jó. Ez megint csak az égiek ajándéka, hogy korrigált kérlek, lehetőséget kapsz újra arra, hogy ennek az égi segítségnek az elfogadására,
és határozottan ezt érzem, hogy itt már te valóban el fogsz gondolkodni. Mert decemberre kijön a remeterapja, és függetlenül attól, hogy itt ez a szomorú, tehát ez a negatív energia uralkodik majd ezen a negyed évben, itt decemberben azért mégis magadba fogsz szállni, és elgondolkodni azon, hogy mi is történik itt. Hogy mentél végig az éven, és hogy milyen jól alakultak itt az elején a dolgok, és mi és hol történhetett, ami miatt félrecsúszott, valamit benéztél, ami valami nem úgy alakult, ahogy te szerettél volna, és akkor talán érkezik ez a megvilágosodás energiája számodra, hogy mit az, amit másképp gondoltál. Talán itt ébredsz rá pont erre a Kejhek 4-es energiája, hogy ott lett volna lehetőséged másik irányba elindulni, de nem tetted meg, vagy itt megtetted, de nem arra lett volna a másik irány. Úgyhogy tulajdonképpen ez a negyedik negyedévi szomorúság energiája, ez megváltoztatható a te hozzáállásoddal, hogyha nem úgy éled meg ezt az egészet, mint szomorúság, hanem úgy éled meg, mint tanulási fázis, és ráébredsz arra, hogy mire kell figyelned a következőkben jobban. Mi az, amire jobban oda kell fókuszálnod, mi az, amit már előre kell neked gondolni, és nem utólag ráébredni, hogy hóha itt valami nem jó irányba haladt. Összességében mégis azt mondom, hogy ez egy csodálatos év a rák jegyűek számára, mert ha megnézed az első 3-4 év, ez egy nagyon pozitív, minimális negatív energiákkal, teljesen támogatott erőkkel, és itt az, hogy a negyedik negyedévet az tulajdonképpen folytatódik-e pozitívan, az valójában majd rajtad fog múlni, ott augusztusban egy ilyen fordulópontnak is lehetne nevezni, inkább azt mondom, az egy válaszútnak, ahol te döntesz az életedről, és te döntöd el, hogy pozitív vagy nem annyira pozitív irányba haladnak a dolgok, mert ezt negatívnak nem nevezném, csak nem annyira pozitívnak, mint az azt megelőző időszakot. Úgyhogy hát nagyon remélem, hogy ez sok útokkal fog rezonálni, mert tényleg nagyon szép energiákat mutatnak a lapok. Javaslom, hogy évközben, amikor már benne vagy egy-egy dologban, vagy főleg, hogyha itt nekiállsz önmunkának az első negyedévben, akkor mindenképpen célszerű újra meghallgatni, azért, mert akkor egy magasabb energiaszinten leszel, egy magasabb tudatszinten, egy magasabb vagy egy nagyobb tudás birtokában egészen mást hallasz meg, mint ahogy pillanatnyilag vagy, és egészen más következtetésekre is juthatsz, ezért nem árt, hogyha újra és újra végighallgatod ezt az egészet, és én mindenkinek azt kívánom, hogy legyen nagyon-nagyon produktív munkában, párkapcsolatban a 2025-ös éve, és egyébként pedig minden jót kívánok mindannyiótoknak. Köszönöm, ha itt voltatok, megnéztétek, lájkoltok, feliratkoztok. Minden jót, sziasztok! Sziasztok! Folytatjuk a 2025-ös évre, méghozzá a skorpiókkal, az energiák megtekintését, az előrejelzést, és
Mindenkinek szól ez, akinek a Skorpióban van a napja, holdja, aszcendense, esetleg legerősebb bolygója, ha nem tudod, akkor a Vénusz, mert ezeknek van a legnagyobb hatása. És ahogy egy nap többféle dolgot csinálunk, ugyanúgy az életünkre is több bolygó is hatással van, ami a születési képletünkben van, és ezért célszerű megnézni minden jegyet, amit csak tudsz, hogy van a te képletedben, mert mindegyikben lehetséges olyan, ami egy hónapban számodra tanácsként vagy előrejelzésként szerepelhet. És most a skorpiókkal folytatjuk. Úgy készülnek ezek a videók, ha még nem láttál, hogy van egy átfogó energia a negyedévre. Ez egy ilyen kvázi támogató energia, ami abban segít benneteket, hogy úgy kértem, hogy a hónap eseményeit, energiáit azt könnyen vagy hogyan tudjátok megoldani, illetve hogy könnyebben tudjátok átvészelni esetleg, ha olyan nehezebb, mint mondjuk itt ez a kardok 3-as időszak. Úgyhogy lássuk is, hogy első negyedévre a skorpiók számára az élvezet lapja jött, mint Kejhek 6-osa. A Kejhek 6-osa más taróban általában vagy a lelkitársat jelenti, vagy gyermekkori, régi ismerősöket, vagy onnan eredő gyermekkorból, fiatalkorból eredő eseményeket, élethelyzeteket, esetleg előző életekhez való kapcsolódást is. Itt viszont élvezetként jelenik meg, és úgy mutatják, hogy van 6 kehely, amin búra van. Nem tudjuk, mi van a 6 kehelybe. Ez lehet fagyi kehely, és le van fedve, de lehet benne bármilyen más finomság, és attól élvezett, hogy tutira finom dolgok vannak benne. És tulajdonképpen mindegy, melyiket választod, legfeljebb nem a leges-leges legkedvesebb dolgot találod meg elsőre, de biztosan jó lesz, amivel találkozol. És mivel indul a január hónap az uralkodó lapja. Nekem így az uralkodóval és így az élvezet lapjával az jön így elsőre, hogy januárban te bizony még az ünnepek hatása alatt leszel, és én úgy érzem, hogy valahogy az ünnepek számodra olyan eseményeket, energiákat hoznak, amiben te tényleg úgy érzed magad, hogy te vagy a világura, hogy te egy nagyon jó, tehát ebből én most arra következtetek, hogy egy nagyon kellemes karácsonyi időszakra számíthatsz. És még a januárt is ezzel az érzéssel kezded mindenképpen, hogy aztán így azzal folytatod, de az majd rajtad áll, de minden itt megnyilvánuló energiaként az uralkodó, aki nem biztos, hogy annyira érzelmes, nem biztos, hogy annyira rugalmas, nem biztos, hogy minden helyzetre abszolút jól reagál, mert ő ahhoz van szokva, hogy ő parancsol, és az történik, amit ő mond. És mondjuk, ha a kehelybe, amit az élet fölkínál neki, nem az a élvezet van, amit ő szeretett volna, akkor azt ő úgy értelmezi, hogy neki ellenszegült valaki, és ezt ő személyes sértésként is veheti. Tehát itt a tanács az, hogy ezt a merevséget, ezt a
statikusságot, ezt célszerű lenne erre figyelni, és ha ezen kapod magad, hogy nagyon beskatujáztad egy helyzetben magadat, akkor hát a rugalmassággal talán többre jutnál. Mert februárban megérkezik az érmék apródja, aki viszont azt mutatja, hogy te ezt nagyon sikeresen meg is oldod. Mármint ezt a rugalmasságot, mármint ezt a változó képességet, ugyanis az érmék apródja azt mondja, hogy ha nincsen meg még valamilyen tudásod valamihez, vagy gyakorlatod, vagy tehát ilyen, amit mint mondtam az előbb, tehát hogyha valami hiányosságon kapod rajta magad, akkor az érmék apródja azt fogja, és azt mondja, hogy oké, beleállok, és indulok. Persze az érmék apródja jelenthet gyermeket is, tehát valaki fiatalabb, valaki érkezhet az életedben, egy gyermek, egy unoka, párkapcsolatnál egy fiatalabb személyt is jelezhet. Úgyhogy a február az egy ilyen újdonság hónap, ami a fizikai síkon megvalósul, mert érmék lap, és az mindenképpen nem az érzelmekről szól. Mert hogy márciusra érkezik az érmék apródja, na és ő szól az érzelmekről. Ő az, aki valamilyen kis apróságot, valami apró gesztus nyújt feléd, amitől te jól érzed magad. És lehetséges, hogy ez az előző hónapban betappant ifjú, az, aki ilyen kedvesen viszonyul majd hozzád, de az is lehet, hogy valaki teljesen mástól érkezik, ez a szívesség, ez a kedvesség, ami remélhetőleg még tovább lágyít az uralkodó keménységén, statikusságán, és még rugalmasabbá teszi az ő hozzáállását, ugyanis megérkezik második negyedéves átfogó energiának a párja, a császárnő, ő az uralkodó nőnek a párja, vagy az uralkodónak a párja, a női minősége. Az uralkodó az a férfi ikerláng lapja, a császárnő pedig a női ikerláng jelölő más esetekben. Itt most én nem erre érzek utalást ezekből a lapokból, hanem arra, hogy amit mondtam, tehát, hogy itt januárban megvan benned az az érzés, hogy te képes vagy uralni a világodat, aztán februárban kicsit már változtatsz ezen a nézőpontodon, mert hogy rájössz, hogy jaj, hát ezt még nem tudom, és akkor változok rajta, vagy beérkezik valaki olyan, aki rámutat erre a változtatási, hát nem kényszerre, hanem célszerűségre. Márciusban ehhez érzelmek is társulnak, még nem olyan nagyok, de mindenképpen elegendőek ahhoz, hogy az uralkodó nő megtapasztalja, egy uralkodó nő, vagy az uralkodó megtapasztalja egy uralkodó nő energiáját, vagy úgy, hogy ő maga éli meg ezt az energiát, vagy úgy, hogy belép az életébe, az életedbe egy uralkodó, egy császárnői minőség. Aki viszont ezt a negyedévet hát végig uralni fogja, és te az érmék négyesével te ragaszkodni is fogsz hozzá. Bármi is lesz, tehát bárhogyan is alakul, hogy vagy belép egy új személy az életedbe, vagy te magad leszel az, aki képes leszel ezt a minőséget elérni, elkezdesz ragaszkodni ehhez, megtapasztalod annak a kellemes
voltát, és elkezdesz hozzá ragaszkodni. Na, ez a ragaszkodás, ez viszont már biztosan nem jó, és biztosan kirángat téged az uralkodó női minőségből, mert a május hónapra az érmék hetessel a türelem rapja érkezik, ami szó szerint erről szól, hogy túl korán kezdtél el ragaszkodni. Nyugi van. Oké, hogy ez egy nagyon csodás érzés, a császárnő energiájának az érzékelése. Oké, hogy ezt úgy gondolod, hogy végérvényesen magadénak akarod tudni, de még nem jött el az ideje, még létszi, maradj egy kicsit türelemmel, mert a dolgoknak a háttérben még alakulni kell, és júniusban érkezik egy világlapja, ami azt mondja, hogy azok a dolgok, amelyek megértek arra, hogy átalakuljanak, azok be fognak fejeződni, és ezért is kell a türelem. És a világgal ez egy nagyon jó dolog. Ha úgy mondjuk, akkor egy karmakör lezárul, az is jó dolog, hiszen egy feladatot, amiért jöttél, akkor már teljesítettél, vagy akár többet is, például, és ez kifejezetten pozitív dolog, mert a harmadik negyedévnek az átfogó energiája a botok ásza. Ez egy új elindulás, egy lendületes kezdést mutat, és ez egy nagyon jó folytatása a világlapjának, tehát itt lezársz valamit, befejezel egy karmát, befejezel egy olyan viselkedési mintát, befejezed ezt a ragaszkodást, mert rájössz, hogy tényleg nincs még itt az ideje annak, hogy te ilyen foggal, körömmel ragaszkodjál mondjuk ahhoz a dologhoz, és elindul egy új ciklus, egy új üzenet, és akkor júliusban kijön a botok kettese, ugye az egyes a botok ásza, a kettes a botok kettese, tehát előre mennek az események, előre haladnak a dolgok, de még mindig a várakozást mutatja, nem úgy, mint a türelem lapja, hogy csak dolgozzál, aztán dolgozzál. Itt nem. Itt azt mondja, hogy tervezz. Legyenek készen a dolgai, tudd, hogy merre akarsz indulni, mindent a legapróbb részletekig tervezd meg, gondold ki, hogy merre, hogyan, légy készen erre az indulásra, amit itt a botokásza mutat, mert egyszer csak el fognak indulni hirtelen, gyorsan, meglepetésszerűen. Bár augusztusban az akasztott ember jött ki, én nekem, amikor ezt kiesett, akkor így a július-augusztussal egy időben az a gondolat jött, hogy itt tulajdonképpen ezt a nagyon szép folyamatot, ezt egy nyaralás fogja megakasztani. Nekem határozottan az jött, hogy itt a várakozás, már amikor a botok kettes kijött, már akkor azt éreztem, hogy itt egy nyaralásról lesz szó, és aztán jött is hozzá az akasztott ember, ami azt mondja, hogy ebben a folyamatban, ebben a feladatban, vagy ez az, amit itt végigcsinálsz, ebben azért lesz megállás, mert valamilyen módon ez a nyaralás, ez kibillent abból az energiából, abból az ütemből, ritmusból, amiben itt nekiindultál, vagy hát már a éveleje óta nekiindultál, és itt egy kicsit meg kell állni. És szeptemberre meg kijött ez a kardok hármasa. Ugye nem szeretjük a kardok hármast, mert az egy szívfájdalmat mutat. Hát most is ezt mutatja, hogy 3 kard van benne, egyes esetekben 3-as kapcsolódás jelent, de itt egyáltalán nem látok arra utalást, hogy ezt leszámítva,
hogy itt hármas kapcsolódásról lenne szó, bár ha úgy veszem, hogy itt megjelenik az ikerláng párnak a kártyája, akkor lehetséges egy olyan verzió is, hogy a skorpiók között vannak olyanok, akik mondjuk egy ilyen úton járnak, és nekik elérkezik mondjuk itt valahol itt ebben a harmadik negyedéves időszakban egy különválós időszak, amit hát nehezen viseltek. És ezt azért is mondom, mert a következő negyedévre a szeretők jött ki. Az megint csak egy ilyen szoros elköteleződésre utal. A szeretők lapja az döntési helyzetre is, de egy ilyen nagy lelki kapcsolatra is utal. Különösen, hogy a kelyhek hatossal követi, ami megint csak a lélektársi kapcsolódásra mutathat egyes esetekben. Úgyhogy itt a skorpiók között lehetséges olyanok, akiknek ez lesz a fő vonulata ebben az egész évben, vagy erről szól, például ebből a párkapcsolatból, amikor ugye ragaszkodik a császárnő, és türelemre inti a kártya, és júniusban sikerül végre lezárni egy kört, indulhat júliusban egy újabb kör, de ott kiderül, hogy úgy zárult le ez a kör, hogy itt megszakad egy időre köztük a kapcsolat, vagy nem is biztos, hogy megszakad, csak várni kell, és ez nehéz, és ez fájdalmakkal jár. Itt egy döntéshelyzetet mutatnak a lapok a szeretők lapjával, és ugye októberben pedig a kelyhek hatosával, az pedig arról beszél, hogy hát mondjuk a párkapcsolatról nézzük, akkor mindenki a múltba réved, és mindenki azzal van elfoglalva, mind az uralkodó, mind az uralkodónői minőség, hogy elmélázik, belemereng a múltba, ami lehet ez életbeli múlt, de lehetséges egy korábbi életre vonatkozó múlt is, ami így hát összetartja őket tulajdonképpen. Úgyhogy ez a szívfájdalmat jelölő kardok 3-as itt szeptemberben úgy is tud folytatódni, ha nem párkapcsolatról van szó, hogy el kell döntenie a következő negyedévben, vagy ott szeptember végén, október elején, hogy hogyan tovább. Hogy ha például munkáról beszélünk, és itt mondjuk arra helyeztem a hangsúlyt eddig, hogyha munkáról beszélünk, akkor az egyik variáció, az egyik választási lehetőség, hogy megyek-e tovább a múltban megtapasztalt munkám területén, vagy egy újat keresek. Vagy csinálom-e azt, amit utálok, vagy a szívem szerint döntök egy másik munka mellett. Tehát, hogy melyiket válasszam, vagy folytatom-e tovább ott, amit utálok, vagy elkezdek inkább keresni egy másik munkát, mert azt már utálom, és akkor így szív szerint döntök egy új munka mellett. Novemberben a Botok 9-es lapjával azt mutatják, hogy itt visszahúzódás lesz. Ha munkában van, akkor én úgy értékelem ezt itt, hogy ez a megfontolt hátrébb lépek 2 állapot, amikor még nem tudom, hogy hogyan tovább, hanem inkább kinézek
a kerítésnek a lókjain, és felmérem a telepet, és itt ésszel átgondolom, védekezem, megvédem magamat okosan, és majd utána indulok be valamerre, utána hozom meg a döntésemet. Mert itt a szeretők ugye továbbra is ez az energia itt hat, és decemberben megérkezünk a csillaglapjához, ami hát egyfajta gyógyulást jelent, de jelentheti azt is, hogy végre itt, ahogy novemberben körülnéztünk, hogy merre kellene indulni, a csillag jelentheti azt is, hogy kitűztük a célt, a csillagot, meghatároztuk, hogy melyik csillag felé indulunk el, és annak az irányába elkezdjük a lépéseket összehangolni. De jelentheti például párkapcsolatnál, ha ezt a vonulatot nézzük, akkor azt is, hogy elkezdünk itt a botok 9-esével, elkezdünk dolgozni azon a helyzeten, ami miatt itt a különválásra sor került, vagy hát az eltávolodásra, vagy ez a szívfájdalomra, és elkezdünk rajta dolgozni érzelmeken, mert ugye mind a két kancsóba érzelmek folynak, tehát víz folyik ki, folyadék jön ki, és az érzelmeket jelel. Tehát az érzelmeken kezdünk el dolgozni, és hát ez nagyon is összhangban van a szeretők lapjával, ami megint csak az érzelmekről szól, így hogy azt gondolom, hogy itt a negyedik negyedév az tényleg egy gyógyulós időszak, mint ahogy a csillag mutatja, mind a munkában, mind a párkapcsolat terén, hiszen ha munkára nézem, a gyógyulós azt jelenti, hogy felfedeztem, hogy nekem nem jó ez a munka, körülnéztem, megállapítottam, hogy milyen lehetőségeim vannak, meghatároztam a célt, és amikor adódik arra alkalom, akkor elindulok a célom irányába. Ez a munka vetülete. Érzelmi vetületnél pedig az, hogy megállapítom, hogy mi volt a szívfájdalom, mi okozta, hogy jutottam el oda, és elkezdem ezt feldolgozni. Hogy már jobb állapotban tudjak tovább haladni. Úgyhogy a skorpiók számára összességében én azt gondolom, hogy egy nagyon szép időszak lesz a 2025-ös, mert a végére a csillag jön ki, tehát bármi történik is itt a harmadik negyedévben, vagy még a negyedik negyedévben sem az mutatkozik, hogy hú, de nagyon tökéletes az egész. Ez egy, úgy mondanám én, hogy egy kicsit munkás év lesz. Úgy értem a munkát, hogy alapvetően jó dolgok fognak történni, de bele kell tenni a magunkat, bele kell tenni mindenkinek azt az energiát, mert ha nem, akkor megakadnak a dolgok, megállnak, sőt, még fájdalmat is tapasztalhatunk, hogyha nem a kellő energiát tesszük bele, vagy nem érzékeljük ezt a császárnői minőséget, mert a császárnő, ő az a minőség, aki hát akármilyen nagy problémák vannak, ő el tudja simítani. A probléma itt az lehet, hogy ami miatt végül is a harmadik negyedévben idáig jutnak a dolgok, hogy a császárnői minőség, ez a érmék 4-es ragaszkodás lapjával, az lecsökken, elcsúszik, eltűnik valahogy, ha te nő vagy, akkor belőled mondjuk, tehát a térből eltűnik ez a minőség, a ragaszkodás az lehúzza, az egy másik energiaszint,
és mondjuk annyira elég csak az az energia, hogy végül is azt mondja az élet, hogy oké, akkor ez elég volt arra, hogy lezárjuk ezt a karmát, elég volt arra, hogy ti megismerkedjetek, hogy ti összejöjjetek, de nem elég arra, hogy egy újabb ciklus indításával megéljétek azt a jót, amit szeretnétek, hanem ott még feladatotok van, és ezek a feladatok, amik vannak itt, ez például egy múltból hozott olyan feladat, olyan karma lehetőségét mutatja itt a Kejhek hatosa, amit például itt lezártunk, és akkor itt jön egy másik, addig meg várakozás van, és hogy például itt ebben az időszakban lehetséges olyan, hogy na, akkor lássuk meg, hogy mit kezdtek egymással, és kiderül, hogy semmit, csak fájdalmat okoztok, akkor legyen induljon el a következő karmakör, tehát ezt is mutathatják egy párkapcsolatban, de az nem azt jelenti, hogy ebben nem lesznek örömteli pillanatok, sőt, nagyon sok örömteli pillanatot élhettek meg, ha képesek vagytok az itt és mostban megélni minden jót, mert az egész évre kihat itt például az első lap, az élvezetek lapja. Én az első negyed év olyan, mint a tavasz első újholdja, az tulajdonképpen az első, vagy az egész évre meghatározza azt, hogy milyen lelki energiák fognak dominálni az életünkben, és én itt is ezt az átfogó energiát ugyanígy értelmezem, hogy az egész év a skorpiók számára egy élvezetekkel teli, nagyon kellemes, sok megtapasztalást hozó, nagy fejlődésre lehetőséget adó időszak, és ebből, hogy mit hoztok ki, ez abszolút rajtatok múlik. Ne felejtsétek el, hogy a többi bolygótoknak, aszcendensnek az állása is közrejátszik, akár más életterületen, vagy ugyanezen az életterületen. Ennek a kirakásnak az a célja, hogy megmutassa, hogy milyen energiákra lehet számítani, és mint az időjárás jelentésnél, ott is csak azért mondják el, hogy mire lehet számítani, hogy tegyél belsernyőt, vagy ne tegyél belsernyőt. Fújni fog a szél, hideg lesz, sapka kell, vagy nyári ruha, szóval ez pont ugyanilyen, föl lehet rá készülni, mint mondtam, és ha úgy gondolod, akkor gyere vissza tavasszal, februárban, januárban, márciusban, áprilisban, bármelyik hónapban, és nézd meg, hogy akkor mire készüljél, ennél a jegynél, nézd meg a másik jegynél, és akkor tudod, hogyha valami olyan helyzetbe kerülsz, vagy például, ha már olyan helyzetbe kerültél itt bármelyik hónapban, akkor nézd meg, hogy miről is volt itt szó, és akkor mire számíthatsz, és hogyan lehet kivédeni ezt a dolgot, hogyan lehet elé menni, vagy elhárítani ezeket, vagy túlélni. Szóval az egész kirakásnak ez a lényege. Köszönöm szépen, ha itt voltál, ha megnézed, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod ezt a videót, és kívánok mindenkinek nagyon-nagyon szuper 2025-ös évet, és minden jót. Sziasztok! Sziasztok! Folytatjuk a 2025-ös évre vonatkozó kirakást, mégpedig vizes jegyekkel, és ott is a halakkal. Általában ők maradnak utoljára, ezért én most úgy csinálom, hogy jegyen, vagyis minőségenként, tehát a tűzjegyűek, aztán azzal végeztünk. Most következnek a vízjegyűek, és ott nem a rákkal kezdünk, mint ahogy mások szokták, hanem a halakkal, és visszafele megyünk, vagyis megyek én, ahogy készítem a videókat. Úgyhogy most a halaknak nézzük meg, hogy 2025-ös évre milyen energiák várhatók a jelen állás alapján. Akik
nézik a videót, az ő számukra kértem a kirakást, méghozzá nem csak azok, akiknek a napjegye van a halakban, hanem akiknek a holdja, az aszcendense legerősebb bolygója, vagy, ha ezt nem tudja, akkor a Vénusz, az, ha a halakban van, akkor azt is érdemes megnézni, illetve a más jegyeket, amelyik jegyben áll ezek a bolygók. Na, hát akkor kezdjünk is hozzá. Itt fölül vannak a negyedévekre, kértem egy átfogó energiát, első, második, harmadik, negyedik negyedév, és ez pedig a hónapok, hogy január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november és december. És akkor lássuk, hogy első negyedévre az átfogó energia a kardok királynője. A kardok királynője, aki nagyon logikus, nagyon őszinte, nagyon mindent fejben gondol ki, és ő egyébként az a királynő, aki minden érzelmet és minden fájdalmat megélt már, ezért vonult ő az érzelmekből át a fejébe, sőt, ezzel a kártyával nem csak a fejébe vonult, hanem el is vonult a világtól föl valamilyen éteri magasságokba, ahonnan távolról szemléli, hogy mi történik. Tehát ő kvázi kivonul a mindennapi életből, és messziről figyeli az eseményeket. Úgyhogy ebben a negyedévben, ebben az első negyedévben a halaknak hát nem az érzelmes énnyük fog előtérbe kerülni, vagy legalábbis az energiák nem azt fogják támogatni, hanem sokkal inkább a logikájukat, az őszintességüket, az őszintesség felvállalását pontosabban. És ha megnézem a többi lapot, azért az év nagy részében, tehát a második és harmadik negyedében is a kardok lesznek átfogó energiaként jelent, úgyhogy az év nagy részében ezek a mentális energiák azok, amelyek a halaknak támogatásként érkeznek, valószínűleg azért, hogy a következő évben többet ésszel kell dolgozniuk, mint az érzelmeikkel, úgyhogy talán itt az lesz a cél, vagy az a cél ezekkel az energiákkal, hogy kiegyensúlyozódjon az ész és a szív harca, tehát hogy egyensúlyba kerüljön. Méghozzá ezt támasztja alá a január hónapra érkezett diadal szekérlapja is, ami ugye ott is a fekete és a fehér, mint ahogy mondtam, a szív és az észnek a küzdelmét, az egyensúlyozódását mutatják, és itt is azt érzem az egyensúlyozódást, mert ezek nem indultak el még, ezek a szfinxek, csak mutatják, hogy két irány van, két választási lehetőség van. Ha egyszer beindulnak, akkor az nagyon jó lesz, de pillanatnyilag még hát nem tudják eldönteni az erőviszonyokat. Erre utal a kardok királynője, mint átfogó energia is, hogy kérlek gondolkodj, kérlek vállald fel magadat, és úgy induljál be, bármit is szeretnél kezdeni. Úgyhogy a január hónapra, ha bármi olyan jön majd, amiben meg voltál akadva, és jó lenne tovább indulni, akkor úgy tanácsolják a lapok, hogy leginkább az eszedre hallgass, és most ne a szívedre. Február hónapban érkezik a kardok 7-es lapja, ami arról beszél, hogy elképzelhető, hogy az ész az dominálni fog nálad, viszont a kardok 7-es lapja az nem az őszinte lap. Az nem azt mutatja, hogy az őszinteséget
részesíted előnybe. Mi is, mint mondtam, a kardok királynője, mint átfogó energia, ő egy nagyon őszinte, nagyon szókimondó, felvállalja ezt a tulajdonságát. Ez a kardok hetes, ez nem. Ő suttyomban, háttérből, manipulatív módon intézi a dolgokat, tehát ő nem a kardok királynője minőség. Úgyhogy itt a tanács ebben a második hónapban, tehát februárban az, hogy a kardok királynőjének az őszinteségére lenne célszerű törekedni, és felvállalni azokat a helyzeteket, ahol te is tudod, hogy őszintének kellene lenni, csak valamiért azt gondolod, hogy a taktikázás, nem mondom ki a teljes igazat, vagy egyáltalán nem mondom ki az igazat, azzal nem bántok meg ezt, vagy nem hozom magam rossz helyzetbe, kellemetlen helyzetbe, de nem látod be a hosszú távú következményeit. Tehát, hogy lehet, hogy ez pillanatnyilag sikeresnek, eredményesnek tűnik, és aztán kiderül egy fél év, egy év múlva, hogy jóha, rájöttek a turpisságodra, és akkor hiteltelenné válsz már a másikak szemébe. Tehát azért ilyenkor, amikor megkockáztatjuk az őszintétlenséget, a nem felvállalását az igazságnak, vagy a mi igazunknak, akkor ezt kockáztatjuk. Tehát ezt azért mindig tudni kell. És márciusra viszont kijött a botok királynője, aki megindul, és elkezdi csinálni a dolgokat. És ugye ott januárban ott volt a diadalszekér, amivel azt az energiát kapjátok, hogy oké, támogatunk, ha eldöntötted, hogy merre, akkor induljunk. Februárban szó-szó többé-kevésbé neki is indulsz, bár nem teljesen tiszta módon, és márciusban pedig a botok királynőjével lendületet kapsz, és akkor tudod végezni azt, amit szeretnél. A botok királynője az, ha érzelmeket vagy kapcsolatot nézünk, akkor az azt is jelenti, hogy lehetséges egy olyan szituáció, ahol te megélheted a szenvedélyes énedet, azt a feledet, megélheted a lángolást, a tüzet, a randikat, szóval mindent. Tehát amit a tavasz hoz, mert ugye március a tavasz hónapja, és akkor így belendül az élet, ahogy kitavaszodik, és indul, ugye az ember is elkapja ez a lendület, ez a hév, és kapcsolatok terén akár ezt is jelentheti a botok királynője. És aztán így elérkezünk a második negyedévhez, ahol az uralkodó energia, a kardok hercegnője. Ez így a kártyának a színvilága alapján egy sötét gondolatokkal teli helyzetből szeretne ez az alak kitörni, próbálja magának az utat nyitni, és már látszik is a fény, hiszen ott már a felső részen, ott már a sárga, az univerzum erejének az átvilágítása, átfénylése látszik. Tehát, hogy ott ebben a hónapban, mint ahogy mondtam, hogy elindulsz, és itt márciusban elég nagy lendületet tud venni, akármibe is kezdesz. Itt a következő negyed évben az energiák támogatnak, hogy kigyere ebből a sötét, negatív energiákból, és tudjál haladni. Áprilisra megérkezik a kelyhek négyese,
Ami hát azt mutatja igazából, hogy te nem akarod elfogadni a segítséget, nem akarod elfogadni azt az érzelmi támogatást, amit kapsz, vagy a környezetettől, vagy az univerzumtól, de valahonnan érkezik számodra valamilyen érzelmi ajánlat, ami mondjuk támogatna téged az életedben, vagy ebben a projektben, amit mondjuk itt elkezdtél az első negyedében, de még nem állsz készen arra, hogy te ezt be tud fogadni. És itt nekem most az is jön, amikor azt halljuk, hogy a női minőség az a befogadó minőség, és itt most nagyon azt érzem, hogy a női befogadó minőséged nincs még készen erre. Tehát itt a Botok királynőjével ő gondolhatnád, hogy ő egy nő, mert hogy Botok királynője, tehát hogy ő női minőség, és szenvedélyében, és tüzében, és uralkodásában valóban, de a befogadó minőséget az érzések, a kelyhek képviselik, és a kelyhek négyese meg pont azt mondja, hogy nem fogadod el. Még nem tudod ezt az égiek által kínált lehetőséget magadba integrálni, és én nekem most itt nagyon az jön, hogy sokatoknál ez fog valahogy kiderülni, vagy ezzel fogtok szembesülni, hogy a női befogadó minőségetek az hát nem optimálisan működik. És mi ez, hogy női befogadói minőség? Például az, amikor szelíd az ember, amikor lágyan tudja úgy elfogadni mondjuk egy kapcsolatban a szerelmet, vagy tudja a kapcsolatot úgy irányítani, hogy nem úgy történik a kommunikáció, hogy majd én megmondom, hogy mi lesz, hanem női módon, asszertív kommunikációval, tehát, hogy például azt mondod a párodnak, hogy ez nekem rosszul esik, ha így történik, és én másképp szeretném, vagy én úgy érezném jól magam, ha úgy történne a dolog. Tehát nem az, hogy csináld ezt, vagy csináld azt, hanem egyébként. Tehát, hogy ez a fajta a női befogadó, ez a női minőség, és ez a elfogadom a férfitől, amit ő mond, és majd utána közlöm vele, hogy ez engem hogy érint, tehát, hogy valahogy ilyesmire kell gondolni, amikor a befogadói minőségre van. Tehát sok kommentben látom, hogy pedig én mondom neki, nem szeretik. Tehát az nem befogadói minőség, az a férfi maszkulin minőség, amikor meg akarom mondani a másiknak, hogy mi a helyes. A női minőség az elmondja, hogy ő mit érez és hogy érez, és a férfi pedig teljesíteni szeretné a kívánságát. Május hónapra, és itt meg is érkezik a munka. Valahogy erre te magad is rájöhetsz, hogy ez nem akarom elfogadni az érzéseket, hogy ez így nincsen rendben, és olyan, mintha elkezdenél dolgozni. Elkezdenél dolgozni vagy ezen a projekten, ami itt az első negyed évben elindult, vagy azon, hogy a befogadói minőségedet fejleszd, vagy bármilyen olyan dolgot fejleszél, amit ott nem elutasítottál, amire azt mondtad, hogy köszönöm, én ezt még nem akarom. Mindegy, a lényeg az, hogy májusban nekiállsz és tevékenyen dolgozol itt az érmék 8-asával, aminek az lesz az eredménye, hogy júniusra, hogy megérkezik az kelyhek királya. Hát ugye mindenkinek, legalábbis a nőknek biztosan a kelyhek királya a vágya, és tulajdonképpen ez egy vágy teljesülésként is értelmezhetjük,
És ha így megnézzük azt, hogy januárban megvan az elszántság, februárban nekiállsz így úgy, nem teljesen jól, de legalább nekiindulsz, márciusban már ráérzel a dolgokra, és akkor így nagy lendületet kapsz, áprilisban kapnál még segítséget is, de köszi, abból nem kérek, dolog jön ki. Májusban rájössz, hogy mégiscsak jobb lenne kérni, és aminek az eredménye az, hogy júniusban aztán meg is jön a jutalom, a kelyhek királya, aki aztán tényleg mellé tud állni, és tényleg tud támogatni, mert szükséged is lesz rá, hiszen a következő negyedévre ránézek, hát ott elfér ez a kelyhek királya támogatás, különösen úgy, hogy elég sok itt a kard. Tehát a mentális energia, és bár neked vannak érzelmi energiád, bőséggel, hiszen halak vagy, de itt a kelyhek királya energiának a támogatása az extra érzelmi energiát termel benned, ami tényleg nagyon hasznos lesz itt. Tehát, mint mondom, a negyedévnek az átfogó energiája a kardok hercege. A kardok hercege egy olyan kocsin ül, amit valamilyen apró lények vezetnek. Nekem így az érmékre, a korongokra hajaznak ezek a sárga dolgok, tehát ez a kardok hercege elvileg az eszével hozza meg a döntéseit, de nagyon az anyagiségban van. Tehát ő nagyon lehet az anyagi világ dolgaival befolyásolni, irányítani, és ez az energia, ami támogat téged, vagy hát itt nem biztos, hogy ez támogató, de valamilyen szinten mégis. Mert ha megnézzük, hogy júliusban a kardok ötöse jött ki, ami a veszekedések és a viszály lapja, és a hátat fordítunk, ott hagyjuk a másikat, cserben hagyjuk a másikat lapja is egyben, tehát azért még ez a nem teljesen szuper jó kardok hercege energiája, még ez is nagy támogatást fog jelenteni, hát különösen a kelyhek királya, ő az érzelmi stabilitást fogja számodra hozni, úgyhogy ebből a szempontból nagyon-nagyon szerencsésen alakult végül is a második negyedév, hogy a harmadik negyedév megpróbáltatásaira megérkezik az a érzelmi, stabil alap, ami kell ahhoz, hogy ezt a kardok-ötös energiát elviseld. Aztán augusztusban jön a botok tízese, ami egy nagyon nehéz terhekről beszél, de nekem ez alap tulajdonképpen nem azt mutatja, hogy cipeli, hanem azt mutatja, hogy éppen készül letenni. Tehát itt már elért ahhoz a pillanathoz, ez aki elvitte eddig a terheket, hogy köszi, elég volt. Én eddig hoztam, és most itt lerakom, és csinálja mindenki, amit akar. Én nekem erre már nincs szükségem. És lehet, hogy ebbe a pillanatba érkezel be, hogy valamilyen régóta cipelt tehertől meg tudsz szabadulni. És szeptemberre a kardok nyolcasa jött ki, ami az önszabotázs napja, amikor nem akarod elismerni, hogy valójában mi van körülötted, amikor valami olyanhoz ragaszkodsz, ami nem is igaz, csak a te fejedben létezik, elzárod magad a világtól olyan gondolatok miatt, ami megint csak nem valós, hanem csak te kreálod a fejedben,
És én itt tanácsként azt mondanám erre az egész negyedévre, hogy ezt a Kelyhek királyát nem véletlenül küldtek neked ott júniusban, hanem pontosan azért, hogy te itt nagyon aktívan használd azt az érzelmi támogatást, amit ő tud számodra adni. Építsd fel ott április, májusban, júniusban azt, hogy ha ez nem egy külön személy, akkor találj valakit a környezetedben, akit így érzelmi háttértárnak tudsz használni, vagy alkalmazni, és persze te is neki, tehát akkor itt az adok-kapok egyensúly meg tud valósulni, hogyha ezt így tudatosan rá tudsz készülni erre a kicsit nehezebb harmadik negyedévre, hogy ott neked szükséged lesz támogatásra, akkor mindjárt egy jobb helyzetből fogsz kiindulni, és mindjárt egy jobb állapotban talál rád ez a negyedév. És a negyedik negyedévnek a átfogó energiáit látva úgy gondolom, hogy ezt neked sikerül is megvalósítani, mivel a negyedik negyedév energiája a sikerlapja, ami itt a korongok hatosa, de az a lényeg, hogy sikerül átvészelned minden nagyobb veszteség nélkül ezt a harmadik negyedévet, és meg tudod ünnepelni a Kelyhek 9-esével azt az állapotot, ahova jutsz. Egy nagyon jó kis állapot lesz, és szerintem a Kelyhek királyának nagyon sok szerepe van abban, hogy te itt októberben a Kelyhek 9-esével megéld a szinte tökéletes boldogságot. Én ezt jobban is szeretem, mint a Kelyhek 10-es lapját, amire azt mondjuk, hogy az a tökéletes vágyunk, álmunk, kívánságunk beteljesülése, mert onnan csak lepottyanni lehet. Itt meg szinte mindenünk megvan. Egy-két dolog hiányzik még, de anélkül is nagyon-nagyon-nagyon boldogok vagyunk, nagyon jól érezzük magunkat, úgyhogy ez én személyes véleményem szerint ez az állapot, ez jobb, mintha a tökéletes vágy teljesülés megtörténne. És novemberben pedig megérkezett a világ. A világ, ami a dolgok lezárását jelenti. Nem kell félni tőle, hogy lezárás, mert itt lehet minden területen, az élet minden területén lezárás. Hozhat mindenben, munkában, anyagiakban, érzelmekben, karmában, tehát bármi kapcsolatokban jöhet egy olyan lezárás, aminek pont eljött az ideje, és egy lezárás után mindig valami új következik. És ehhez érkezik meg decemberben az erőlapja, ami azt mondja, hogy lezártad? Nagyon jó. Itt az erő. Megkapod hozzá pont azt, amire szükséged van. Úgyhogy a halak számára ez az első 3/4 év az mindenképpen egy szív és ész közötti kiegyensúlyozódásról beszél, viszont a negyedik negyedév azt mutatja, hogy ezt olyan sikeresen meg tudod oldani, hogy itt az október, november, december az tulajdonképpen egy vágybeteljesítő negyedévet mutat. És mint egy jutalomként megkapod mindazt, amit az év közben te ezt így szép lassan felépítettél, megdolgoztál érte.
Azt szeretném mondani, hogy ez a kirakás ugye egyrészt sok embernek készül, úgyhogy nem minden egyes dolog lesz rád jellemző, de ha például mondjuk a te horoszkópodban más jegyek, vagy más bolygók erősebbek, mint a nap, mert mondjuk a nap egy támadott pozícióban van, akkor a másik bolygónak a jegyét is érdemes megnézni, hát ha ott találsz benne olyat, ami még jobban illik majd a te helyzetedre. És ami a lényeg, hogy ez a videó azért készül, hogy amint mondtam, az első 3/4 év például a halak esetében egy mozgalmas munkával, rákészüléssel teli időszak lesz, és az aratás ideje az a 4. negyedévben mutatkozik meg. Tehát ha így állsz neki az évnek, és azzal szembesülsz ott februárban, hogy úristen, hogy a rosszabbnál rosszabb dolgokba keveredtem, akkor van egy vigasz, hogy oké, ezt túlélem, mert utána, ha változtatok rajta, ugye itt van a botok királynője, hogy adjam bele a lendületet, esetleg némi őszinteséget, akkor utána már egy jobb periódus következik, aztán megint egy rosszabb, de azt utána pedig jön a gyümölcsszedés időszaka. Szóval, hogy pont ez a lényege ezeknek az előrejelzéseknek, mint egy időjárás előrejelzésnek, hogy tudjad, hogy kabátot kell venni, vagy elég a miniszoknya. Vagy kell az esernyő, vagy nem kell vinni. Tehát ez egy ilyen célt szolgál, és lehet, hogy pont annyi beválási esélye van, mint a időjárás előrejelzésnek, mert ott is vannak közbe jövő tényezők, illetve itt, mint mondtam, még más is van, úgyhogy köszönöm, ha megnézed, ha lájkolsz, feliratkozol, köszönöm, ha megosztod másokkal is ezt, ha visszatérsz évközben is, megnézed, hogy mi az, amire fel kell készülnöd, mert mondjuk már elfelejted ott május környékén, vagy áprilisban, hogy most akkor mit is gondoltál, vagy miről is volt szó. Úgyhogy akkor is nagyon aktuális lesz, ha újra nézed ezt az egészet, de egyébként pedig minden jót és nagyon sok szépet és jót kívánok 2025-re mindannyiótoknak. Sziasztok!